Ide hátsó fele. I have cycled at the Nipple. I have learned how to stand. I am strong like the lion. I am humble like the duca. I can play the guara guara. I can dance the suka suka. Láttátok, a kicsi ember már is felnőtt. A barlangba kergette az arasznát. Oh. Csonthülye. Nem szabad felemelni az állod. Hajolj le, emel fővel, sosem találod el a tököt. Értem, ha lehajtom a fejem, egyenesen megy. Ha viszont felemelem, elkanyarodik. Veszek meg, ha kiigazodom ezen. Egye csefé, királyom, ez alkalommal fiúgyermeket hozok neked a világra. Mesebeszéd. Az előző hadgyereknél is ezt mondtad. Szerzek másik asszonyt. Lehajtom a fejem, eltalálom a célt. Felemelem a fejem. Igen. Mellé. Az ősi szellemek ezt a sápat képűt küldték, hogy a fiam legyen. Madala, kérlek szépen, mondd azt, hogy ez alkalommal valóban fiam lesz. Jó solycsontból. Jebo! Sikamikon szöty, vöty! Lárifári! Igaza lehet. Látod? Ez itt a hímcsont. Viszont
Itt a lány mellette. Lehet, hogy ikrek? Ostoba, nem érsz egy fabatkát se. Barom. Látom, hogy égi áldás érkezik. Nem sok. Ajjaj. Hogy az? Ne haragudj rám. Bocsáss meg, Csontjós, nem volt szándékos. Mi más áll még a csontokban? Önnek két új üzenete érkezett, Nikózi. A jövendőmondódat kirúgod, és hogy le kell buknod. Le kell buknom? Igen, mert egy nagy madár a fejedre tojik. Büdös dög. Atyám, ez igen jó jel. Te tudsz, fiacskám. A gvaragvarát nem ütöd egyenesen. Te csontból jósolsz. Mostantól a te neved legyen Csontos. Kul Csontos. Az rám, fiacskám. 35 évvel később. Tizenkét feleség, 17 borongy, de nincs köztük egy fiú sem. Miért? Miért? Egy cseppet se fél, királyom. Én Tandi fiút szülök neked. Mindig ezt mondjátok, de már több dobásom nincs. Csontos! Tessék, királyi atyám, Nikózi Csonga. Jósolj a csontokból. Rázd meg, fúj rá és dobj. Mákosz! Kérlek, jó atyám, köpj egyet. Add át lelkedet a csontoknak. Köszönöm. Köszönöm, uram. Florence, imádkozz helyettem is. Megrázom is. Hú, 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 hú. Jebó! Mindenható. Kérlek téged, jósold azt jó királyunknak, hogy fiút vár tőle, Tandi. Jó, atyám. Nem tesz jót a bőrödnek ez a sok madár, kaki. Biztos, fiú. Oh, fia lesz. Fiú. Királyunknak fia lesz. Látod? Bár ez fura. A csontok mégsem fiút jósolnak a királynak Tandi hasában. Azaz, hogy fiú lesz valóban, aki a nap küldötte. Ó, oh, különös, mit jelenthet ez? Egy örökös a napból. Gondolkodj, atyám, törd a fejed! Sok hosszú éve elzarándokoltam a messzi éjszakra. Eljutottam egy városba, úgy hívták a Napvárosa. A Napvárosa. Megismertem egy nőt, Albertát. Az egyik éjjel a szép Albertával magunk voltunk, és a vérem felfart. Oh. Odaadtam hát Albertának a másik félpár, a gancsot. Oh. A gazdája egy kis jámbor, Szent Antilop volt, a Duká. Ugyanaz a Duká, aki megmentette az életemet gyermekkoromban. Meg kell keresned a fiamat. Ahogy óhajtod. Add neki a Duká agancsot. Mákosz. És hozd őt haza. Parancsodra. Csontos. Igen, uram. Amióta hozzánk kerültél kisfiúként, még sosem keltél át a nagy Kubuki folyón. Nagyon óvatosnak kell lenned. Jó, atyám. Neked köszönhetem az életemet. Idehozom neked a fiadat. Tarts ki addig. Légy bátor, mint az oroszlán, de jámbor, mint a Duká. Jó, atyám. Florence, drágoságom, vigyázz a királyunk. Tudod, mi a baj? Azért egy icipicit félek. De most bátornak kell lennem. Most indulok. Járj szerencsével! Köszönöm, Tandi! Szia, Mia! Salabona!
Florence, szerelme! Ég veletek, földiei! Szerencsét! Vajon mikor tér majd vissza? Köszöntöm nézőinket! Élőben közvetítjük a méltán népszerű golf király, Vince Lee a herceg ünnepélyes fogadtatását. Bár a világranglistán csak a második Juice Ferro után, ő a nagy esélyes a holnap kezdődő $2 millió mérkőzés sorozaton, itt Napvárosban. És már itt is van Vince Lee, akit elkísért edzőmenedzsere is, Fats Puttbeder, a vatka. Afrika! Kusza da tokaja moda tarallaja! Utya, utya, utya! Földet is csókolok. Jó, csak rajta nyugodtan. Csak rajta nyugodtan. Hát az öncsim. Szevasztok, Fats, hello! Mindig örülök neked. Zeg, őt Vince. Vince az úr Zeg Devlin. Ő itt a fő mufti. Üdvözlöm, Mr. Devlin, nagyon örülök. Tegeződjünk, és te hozott nálad. Hát csak, és csak. Olvastam rólad ezt a cikket. Sok klassz dolgot írt rólad, barát. Na, csak arra. Lassz el is hiszem. Legyetek üdvözölve, gyapjas barátai! Ne szaladjatok el, nem harapok! Azért keltem útra, hogy hazavigyem magammal a nagy Csonka király fiát a Napvárosából! Nagyon köszönöm! Köszönöm, Dél-Afrika! Na, ki akar eljönni velem Hollywoodba? Szia, kis csillagom, hogy hívnak? Indivé. És hol laksz? Én a názáreti gyermekotthonban lakom. Mindárvák vagyunk, de be akarják záratni. Miért? Nincs pénzünk. Úgy, szóval nincs pénzetek. Eláruljak egy titkot, Lindy V. Én is árva vagyok. Bizonyám. Imádlak, kis csaj. Imádlak mindnyájatokat, köszönöm! Hallod, figyelj ide, Fetsz. A pénzt, amit itt nyerni fogok, az árvaháznak adnám. Igen. De minden? Hogy minek? Az én részemet nekik adom. A te részed. Adjam neki a részed. Pontosan. Az egészet? És semmi trükk. Mi szerintem? Jó, persze. Ahogy akarod. Persze. Azt csiripelik a madarak, vissza, hogy egy kisebb vagyonnal fogadsz az emberedre, hogy ő fog nyerni. Minden vagyonunkat feltenném rá. Ennyire hiszel benne? Tudod, mitől van a kezében? Formába hozom. És az ütése egy aranybánya. Figyusz, Fetsz öregem, ezt nézd meg! Muszáj lefényképezkednem vele! Olyan, mint az igazi. Nézd meg! Köszönöm, imádlak titekhez! Köszönöm! Kérlek, drágaságom, vezess a király fiához. Ugyi-bugyi zörgicse, hiszti-piszti körgicse, dobom hát, kérdó! Helyes. Mitől vagy ennyire besózva? Mondd! Mi a baj? Á, tudom már, mi a gond. Fáj a pocid. Jól van. Semmi pánik, meggyógyítalak. Valami olyat ettél, ami elakadt a popód lyukában. Á, jó van. Na, nyugi, semmi baj. Nagyon tetszett. Disneylandben sokkal jobb a dzsungel. Ó, édesem, ezek itt valódi állatok. A nem igazi, sokkal jobb. Nézd a zebrákat. Jól van, hamba. Gyere, nagy legény. Ez az, nincs semmi baj. Gyere, Jebó!
Most lassan tolas, jó? Aha, nagyon jó. Ügyes nagyfiú vagy, ez az? Hát hallgassam. Emberek, senki se szálljon ki. Na, van oda bent valami, ami nagyon nem tesz jót neked. Nagyon csúnya. Most csinálunk hamba pakatit. Akkor ki fog jönni. Azt a... Pakati, nyugi. Most felnyúlok. Otthon nem látsz ilyet? Meg is van. Látod, nagyfiú? Ez a csúnya gyökér bántott. Most majd kiárad a felesleg, mint a nagy kúkifolyó. Fed, szállj gyorsan vissza, szállj vissza! Ezt látnom kell, haver. Ajaj, jön! Hé, jelmezes, mi a fenét művelsz? Hasra! Nagy darab, feküdj! Látod, mondtam, hogy feküdj le, de nem fogad szót. Távozz békével, makulundvó. Jebó! Te ott, megállj! Most már a tojásaid is fájnak, nem csak a fejed. Dumela! Jó napot! A daginak nincs ki a négy kereke. Jebó! Köszönöm, mindenható! Pontosan 4 millió. Azt hiszed, hogy hetedszer is nyerni fogsz zsinórban? Csak írd alá a fogadást, Jimmy. Jól van, ám legyen. Ne szesz színes! Jó, finom leszel. Formában vagy? Formában. Kemény vagy? Mint az acél. Mit fogsz csinálni Juice Ferroval? Feltancsírozom. Mit? A fasírt. Csodát? Fasírt az a beszéd. Ezt szeretem én hallani. Igen! Láttad ezt? Pontosan erről beszéltem. Vele vagyok. Kappal. Király vagyok! Fel a kalappal! Komisz vagyok, öregem! Igazi rosszaság! Na, figyelj ide! Ütögetek egy kicsit, és felmérem a terepet. Rendítsek! Gyakorolj még! Jó, abban nem lesz hiba. Pakoljuk fel! Igen, apuka! Még nem vagy a vejem. Jó nehéz ez a dög. Tizenkilenc, 20, 21, király. És ha azt is hozzáadjuk, akkor az annyi, mint... Miért? Jó napot, Dumela! Te vagy az a dagi, aki nem feküdt hasra. Kutyane! Te meg az elefánt turkász. Ja, az elefánt. Persze, szorulása volt. Benyúltam és jobban. Szóltam neked, hogy vetődj hasra, de nem hallgattál rám. Mit keresel itt? Ó, ja, keresem a herceget, hogy magammal vigyem Kuvuki földre, igen? A herceget? Jábo. Igen, őt. És te elviszed Kuvik... Így van. Kuvik falu? Kuvuki földre, igen. Látom, játszátok a gvarra-gvarrát. Odahaza Kuvuki földön mi is játszunk, ahogy ti, csak mi... Mi gvarrabottal. És kisfehér kavicssal. Állj félre, kövér ember, megmutatom. Látod azt a krokodilt? Eltalálom a gvarra-gvarrával, csak vigyázz innen. Így, letesszük ide, és most figyelj! Az a baj, hogy mindig felemelem a fejemet. Előre kéne hajolnom, de ez valahogy sosem ment nekem túl jó. Takarodj innen! Na, hány te meg, rosszat ettél?
Vidd a szírszarjaidat is! A hercegnő meg szállj le! Nem maradunk fenn, a disznó túl nehéz. Hogy? Megmutatom? Ez itt a vatkan. Arra mérget vehetsz, fajákos? Én vagyok az! Ez a csont bajt jelent. Le fogunk zuhanni, dobd ki a vatkant! Mi lesz az esküvőmmel? Dobd már ki azt a dögöt! Dagadék! A csont azt mondja, hogy hasalj le! Tessék! A földre! Mi van? Turdikám, hallgass rám, feküdj le! Hájpacni! Már megint nem feküdtél hasra, amikor szóltam. Igazán kár értem, most szerezhetünk be egy másik rohadt dögöt. Több disznót nem vihetnek a gépen. Súlyos balesetet okoztak. Ne izeljen már, biztos úr, levágjuk a lányom lagziára. Kevesebb üzemanyaggal elbírjuk. Szó sem lehet róla, nyomás, tűnjenek elő. Jöjjön ki, kérem szépen! Kelj fel onnan, ha mondom, ezt nem teheted vele! Szerencsétlen! Azt mondtam kifelé, kényben! De szükségem van rád, nem érted? Meg Mr. Putbedőr! Köszöntöm Önöket Napvárosból a 2 millió dolláros erőpróba első napján. Már is heves viták folynak Weasley menedzsere, Fetsz Vatkan Putbedőr súlyos balesete miatt. Jaj, ne. Mindenkiben felmerül a kérdés. Vajon a herceg boldogul-e Vatkan nélkül? Valóban, hatalmas izgalmak várnak a golfrajongókra. Első ízben jár Dél-Afrikában a világ első Juice Perro. Az idei 3 nagy díjból 2-t ő nyert meg. És erre az ütésére is büszke lehet. A ranglistán második Vince Lee jön, a herceg. Idén először a két élvonalbeli játékos egymás mellett mérheti össze erejét a golfidény legmagasabb összegéért. Ettől nem lesz elragadtatva. A helyi labdaszedő is értetlenül áll. Ó, a francba! Gyönyörűségeim! Elvezéreltetek ide a napvárosába. Most úgy gyönyörgök hozzátok, mint még soha. Hát igen, alig hiszek a szememnek. A negyedik lyukhoz érve Vince Lee-nek, a világranglista másodikjának már is 3 pont a hátránya. Mi ez a zene? Honnan jön? Ez az. Szép víz, ezt már nevezem. A zene hat rám, haver. Ezzel a szerencsés ütéssel 1 pontot lefaragott. Ajjaj, elkiabáltam. Jebó! Még a kamerát sem lehet bevinni oda. Trillalalalum! Segítsenek, szellemek! Vigyázzátok, szentséges zarándokutamat! Most mi lett a zenével? Mi lesz? Pofázol vagy golfozol? Lehetne Tigris a beceneved. Jobban illene rád. Folyton erdőben bujkálsz. Segíts, Makusz! Csak a papa, mama kedvéért, segíts, uram! Na hát. Mizus! Hercegem! Lökjed! Légy bátor, mint az oroszlán, de jámbor, mint a dúká! Szállj le rólam, csontagyú! Tudja a nevemet. Áldossék az úr neve, fényeskedjék a nagy csonga, kumuki földi cső királyának fia! Mit karattyol ez itt neked? Azt hiszi, herceg vagy. Rá, mindenki tudja a becenevemet, azt mond, hogy mit dumál! Kumuki földről beszél. Milyen földről? Makusz! El akar... Ide figyelj, még egy ilyen is úgy seggbe rúglak, hogy elrúgsz! Ne! Hallod, inkább mondd meg, hogy mit dumál! El akar vinni az apádhoz, Csonga királyhoz! Csonga király az apád? Ezek szerint? Hogy érted? Igen! Te zenéltél az előbb? Igen! Makusz! Igen! Akkor állj ide! Bátran! Igen, gazdám! Játsz tovább!
Hercegem, örömmel. Formába lendültem? Igen! Dicső királyi sarj, Kuvuki föld messze van és atyád gyengélkedik. Jobb, ha indulunk. Bogár szemükém, én kísérem innen a herceget, úgyhogy nyugodtan elmehetsz. Akkor fogd a motyóját, tessék a táska, fogd. Kérem. Na hát, hercegem, te tudsz gvarra-gvarrát játszani. Atyád büszkébb nem is lehetne rád. Induljunk, mielőtt lemegy a nap. Figyelj, öregem, várj csak. Te ugye játszol ezen, ha megkérlek rá. Mi az, hogy? Ne, még nem most. Csak akkor, amikor elütöm majd a labdát. Érted? Amikor játszom. Jaj, hercegem, ma már nincs több varra-gvarra, Aikona. Jobb, ha indulunk. Gyere! Nem, figyúsz, figyelj ide, csontkukac. Tudod mit? Adok neked 5 rongyot. Köszönöm, hercegem, de Kuvuki földön van elég ruha. Antilopbőr, gazellabőr, gnúbunda. Mától mind a tiéd, gyere! Várj egy pillanat, figyúsz csak ide. Herceg vagyok. Frankon? Frankon. És te azt teszed, amit parancsolok, igaz? Úgy van. Akkor azt parancsolom, hogy fogd a táskát. Hozd a tülködet, és játsz, amikor szólok! Parancsodra! Mákosz! Van szóld a csontos segged! Hát hogy ne, gazdám? Köszönöm! Nagyon kedves! Köszönöm! Bemutatom a gazdámat! Ügyes, mit? Hűséges alattvalók, gyertek! Nézzétek meg a nagy csonga király utódját, ahogy barra-barrázik! Igen, is, csak köszönöm ez a napot! Nem tudom, a hordár nem tudom. Vízszinte megtátosodott. Ahogy mondtam, ezzel az ütéssel megindelni. Ez a döntőjük. Tüntessék el onnan! Veszélyes! Nem legyek közelébe! Átokülj rajta! Kártszerítsen a kár! Nyugalom, Mr. Budbedőr. Lesz ez csak játék. Na várjon csak! Elrepítem államföldre. Ki ez a pacák? Lögd az arcomba a zenét. Ahogy óhajtod. Mi a nyavaja ütött beléd? Azt mondtad, lökjem az arcodba. Játsz rajta! Azt mondtam! Ja. Ez így nem jó. Ez nem volt jó gvarra-gvarra. Rájöttem. Retardált vagy. Az meg mi? Tudtam. Most ezt nézd meg. Tessék, nézd ide! Hercegem, a lelked legyen egész nyugodt, mint a tóvize. Túlságosan heves vagy, akár az én. Kussolj, csont hülye! Mákosz. Na, mi a baj, hercegem? Téged meg mi lehet? Mi van, te vakodj? Nem látod mekkora? Nem látod? Várj! Istenem. Játszunk most nonkut inkább. Na, és az mi? Az azt jelenti, hogy struc. Remek. Még a tülöknél is jobb. Jobb a tülöknél? Jebo. Komolyan mondod? Sokkal a tülöknél még jobb. Na, mehet. Hüss! Nonku! Hercegem, elfelejtheted azt a tülköd. Mostantól félj a struc rúgásától. Na gyere, folytassuk a gvarra-gvarrát. Úgy fogsz játszani, mint egy király. Megszápultak a tojásra. Igyekez, hercegem. Nonku. És hibapont nélkül beüti. Micsoda pálfordulás ez Vince Lee részéről. A 17. lyukhoz közeledve -4 pontjával csupán 2 pont a hátránya Juice Ferro -6-jához képest. Csontvászkán madárka kéne. A madárkád herceg. Gyere, hamba, pakse! A herceg úgy lecsapott, mint a kobra, és olyan fülke, mint a sebes gepárd! Gyebo!
A 18. lyukraütés kezdetekor Juice Ferro előnye csupán 1 pont. Egy sas kéne. Hüss! Hercegem, sask nem olyan könnyű. Nekem mondod, na, kapd ki onnan a zászlót, megcsinálom. Azonnal. Hit me with the music. Dumela! Jó napot, vicces emberek, akik kint aszolódtok a napon egész álló nap. Köszöntelek benneteket Csonga nevében. Tiszteletem, hódolatom. A herceg erre tart! Jebó! Szia, Mia! Szép napunk van! Jön a Barra-Barra királya! Üss, hercegem! Hush! Hercegem! Bocsánat, szabad lesz? Ó, igen. Csak jó tüskérlek. Meg kell keresned a fiamat! Király. És hozd őt haza! Hercegem, indulnunk kell! A néped várja, hogy uralkodj! Ne raboljuk itt az időt! Jöjj! Mi a lop? Mi a frász művel? Hercegem, elég a garra-garrából! Mennünk kell a jó atyádhoz, most rögtön! Gyere kérlek, induljunk! Hey, hagyjatok békén! Oh, Mr. Pudbedőr! Meg ne lássunk itt többet! Jós, rajákos! Milyen orvos kell, haver? Hívjak egyet. Nem, a jó svajákos. Na jó, megszerzem azt az orvost, amelyiket csak akarod, jó? Ne fáradd. Hagyj engem magunkra egy kicsit. Jó, nyugi, haver. Figyelj, haver, ebcsont befor, rendítsek. Szükségem van rád, az apari csont hülye. A legjobb ellátást kapja, oké? Fent. Ejsz mond, csak nyisd ki jól a feled. Van itt a számodra valami. Ami arra ösztökél majd, hogy hamar felépülj. Látod ezt? Ennyivel fogadtam rá. Kerek 4 millió dollárral. A haverodra, Vince Lee-re. Igen. És pedig azért, mert hallgattam rád. Ezt jól jegyezd meg. Nos, Vince, a mai nap nem az ön napja volt. Most mi lesz? Mit várhatunk öntől holnap? Egy kicsit össze kell szednem magam. Muszáj remekelnem a pályán. Holnap új nap virrad. Hercegem! Egy kicsit elfáradtam, úgyhogy kösz mindent. Hercegem, ne! Várjál már!
Köszönjük a figyelmet, Napváros elbúcsúzik mára. Jó éjszakát kíván! Hercegem! Azt. Hercegem! Akkor most következzék utolsó számunk, amit egyik hősünknek, Winsleynek küldenék, a golfhercegének, amiért példaképet tud állítani több millió fekete kisgyereknek szerte a világon. Köszönjük! Köszi. Tessék, Lavetti. Köszönöm, Jimmy. Kösz. Nincs mit. Köszönöm, ez kedves volt tőled. Ó, számomra megtisztelő. Lavetti vagyok. Lavetti. Nem jönnél hozzám? Lenne egy szakajtó gyerekünk, és megnyernénk az amerikai kupát, na? Na, kezdjünk valami egyszerűbbel. Vacsora? A vacsora remek ötlet. Lavetti, tarts velünk te is. Kösz szépen. Megyek átöltözni. Na? Jó kis buksa, mi? Jó buksa, életemben nem láttam ilyen szép lányt. Velem van. Tuti? Na, vacsorázunk. Ah! Papa! Hol találok itt pindzsát? Mit parancsol? Pindzsa, ahol lehet pipírni? A vécét keresi. Azt arra találja. De ott kell két rant is. Azt nem, csak pipírni. Az pénz, öregem. Csak pénzért lehet. Ja? Tessék. Fogja, ez két rant, jó? Dugja be a résbe. A présbe? Tegye a pénzt a nyílásába. Melyik nyílásomba? Úgy agyú. Na jó, de hol pipírjek? Pincsa? Békuci! Ifutik man parabazán! Ifutik man parabazán! Zumi, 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 ifutik man parabazán! Ikiliti tut patatata! Csontos! Rázd meg, fújjá és dobd! Nem hiszek a szememnek! Igen, de te ki vagy? Lavetti vagyok. Na hát, Lavetti, akit kiskorában nomsa az anyja elvitt Kubuki földről a nagy asszálykor. Igen. Ilyen nincs. Légy bátor, mint az oroszlán, de jámbor, mint a duka. Hogy kerülsz ide Napvárosba? Hogy én? Csonga király elküldött a fiáját, hogy vigyem haza. Ah, született fia?
Jebó, az a makulú, magas, aki érti a gvarra-gvarrát. Ó, akkor téged láttalak ma a pályán Winsleyvel. Hey, Jebó, Aleti, én voltam az. Vonszold ide a kufferedet. Ejha, mész utazni? Oh, jaj, nem, dehogy. A kuffer errefelé egész mást jelent. Hercegem! Szevasz, Vince. Mi van, öreg fiú? Jó estét, Mr. Devlin. Beszélj meg egyet mást. Csupán apróság, de nem árt, ha tudsz róla. Ugye, tudod, hogy mire számíthatsz, ha nem nyered meg nekem ezt a viadat? Azok a te kis árváid. Egy szép nagy golfpályát fognak találni az édes kis árvaházuk helyén. Laletti! Jó mulatást! Kösz, Roni! Laletti, majd még gyere le. Kérlek, mondd, hogy lejössz. Laletti! No! Laletti! Mi a nyavaját képzelsz magadról? Buksa srácra, vagy mi? Ne nevettesd ki magad! Na. Központ Mr. Lee felmegy. Jut eszembe, utálom a parókádat. Jó, ered csak vissza a hájasságű anyádhoz szokás szerint. Na, a nagy fekete állat az égből. Dumela! Laletti, végre. Laletti! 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 Bocsáss meg, Marcos! Jó, atyám! Viszem haza a fiadat! Apuka, apuka! Valahogy ki kell játszanunk azt a hülye biztonsági őrt. Ezért kinyírom. Széjjel tépem azt a kis... Dóra, eredj a vatkanhoz, derítsd ki, mit tud! Vatkan, valami nagy baj történt. Winsleynek nyoma veszett. Muszáj elhalasztanunk, nem folytathatjuk Winsley nélkül! A doktor bácsi szerint nagyon szépen javul. Nem kell félni, nem fog fájni. Are you fixed? Are you grooved for brother?
És mikor akar be? Mama, mi történt? Épp injekciót akartam beadni a kedves Mr. Puttbedőrnek, erre eltűnt. Tessék? És ez mind semmi. Vince Lee is eltűnt. Jaj, ne. Mama, meg kell találnunk őket. Kákó és tűnt, a tapír, befalom banánszósz, leguán szaftos mellé tüzes banánszósz. Há, hercegem! Úgy húztad a zebra bőrt, mint akit fejbe vertek. Na már, hol vannak a ruháim? És én hol vagyok? Azon az úton, amelyik hazafelé visz édesapádhoz, Kuki földurához, Csonga királyhoz. Milyen nap van ma? A tegnapi utáni nap. Miért? Igyál vizet, frissíti a lelket. Jót tesz. Falumba, ha hazatérek, rokonok várnak az utcélén. Hercegem! Féldódás falusi fafej. Ennyi, hercegem! Gyere, segíts elkapni az összfért, meg a kordét, és jó atyádnál leszünk a következő holdig. Ne félj tőle, hercegem! Nem fog megmarni. Csak ha megint ugrálsz. Hová, hová? Csak visszük apám. Á, hagyj Isten, öreg! Teljesen lebénult szegény, repülővel kell vinni. A tanyájuk közel van a szülőfalumhoz, Kuvuki földhez. Kuvuki? Gyere szépen, gyere, te meg hozd az altatót. Reggel agyonlövöm és tízre már nyársa is tűzzük. Van egy isteni receptem, nagyon finom lesz. Gyorsabban te lustadög! Jó, állj meg! Ajaj! A fenébe! De szépen!
nem emelkedik feljebb, nehezek vagyunk. Mondtam, hogy kevesebb üzemanyag kell. Dobd ki a vatkat! Hajítsák ki a vatkat, mire várnak? Félni. Itt vagyok már, megmentelek. Na gyere! A fenébe! Most bezzeg, a kutya sem jön majd erre. Vágjunk át a sziklákon. Még mit nem? Láttál már vízilovat sziklákon mászni? Ha beleesek a vízbe, a csobbanástól kiapad a folyó. Nem, mama, légy szíves. Elég, én inkább körbe megyek. Gyere Afrikába! Jó kis muri lesz! Én meg ide jövök egy hülye versenyre. Imádlak, Afrika! Mi a frász folyik itt? Íme a nagy Kuvuki folyó, hercegem. Itt a legkeskenyebb, de a falunál sokkal szélesebb. Gyere, le kell jutnunk. Csonthülye vagy? Én itt le nem megyek. Mász egyedül. Ha? Nem lemászni fogunk, hercegem, ne ugrunk! Ne rácikálj! Én le nem ugrok, csontikám! Ha kitöröm a nyakam, mihez kezdesz? Bocsánatot kérek! Menjünk! A bocsánatot a túrót! Erezd el akarom! Nem ugrok és kész! Á, Modabi! Üdvözöllek, dolgos vadászunk! Kudzsáne! Novella csontos! Légy bátor, mint az oroszlán, de jábor, mint a duka! Mi van csongával? Gyenge! Egyáltalán nincs jól! Á, semmi vész! Jobban lesz, ha meglátja a fiát! Ő Kuvuki fölnő! Jebo! Hogy így cseg, öreg? Légy bátor, mint az oroszlán, de jábor, mint a duka! Á, gyere, Modabi bátyám! Mi hírod a haza Kuvuki földön? Nem esik! Júj, állj, Kóna, képzeld, a herceg is játszik varragvarrát. Bevált nála a notkú. Bizony, azt mondta, lökjem az arcába a zenét, aztán megharagudott. Aztán min? Hó, hercegem! Irány lefelé, vagy keresztül! Mi a baj? Ne, uram, tedd le a villámlóbotot! Tedd le! Az a repítenek Kuvuki földön! Ne, hercegem! Ne! A franc, kinyírtam őket! A felébe, mégsem! Ugolj le! Oh, jaj. Azt a fűzfán fügyülő rézangyalát neki! Az ég szakadna rá, hogy nem bír nyugton maradni az iszkága hercege! Na jó! Ó, csikaság! Na most! Jaj, Laleti! De örülök, hogy láttak, sosem találnád ki, mi volt! Ha ez tényleg herceg, faburiga legyek. Szerintem hasba találta rugni egy nagyon nagy elefánt. De elég a nyafogásból, inkább mesélj. Hogy van a mamád?
Aha, értem. Hiányzik az apád, apusa. Ha látod, add át neki az üdvözletemet. Hercegem! Már is megyek? Hercegem, hidd el, az elefánt nem azért lógatja az orrát, mert bús. Nekem sem volt mamám, sem pedig papám, csak az én Florence-em, a Cerkóf. De mégsem siránkozom a világnak, hogy mi nem volt. Ájkona, a szeretet tölt el, amit másoktól kapok. De hercegem, amíg nem tanulod meg szeretni magad, örökké bánatos leszel. Mit szeretnék magamban? Jaj, hercegem, téged nagyon sokan szeretnek. Tényleg kik? Például én is szeretlek. És Laleti is. Sőt, Kuvuki föld egész népe. Meg jó atyád, a nagy csonga király. Az apám. Hercegem, már azelőtt szeretett téged, mielőtt megszülettél. Már a fogantatásod éjszakáján. Atyád édesanyádnak adta a párját ennek a kis antilopagacsnak. És vele mi történt? Miért dugott árvaházba? Azt még én sem tudhatom, sajnos. Nagyon-nagyon régen ez a szegény kis duká a legkisebb és legjámborabb az összes antilop közt. Életét áldozta, hogy ne halljon meg édesapád, a királyunk, mikor még kisfiú volt. Attól a naptól fogva a kis duka agancsok szentek a Kuvuki nép számára. A király megtalálta elveszett fiát. Kutakintesek a Zulu. Szóvias vagyok rajta, nyissanak ki. Na, itt van ez a nagy bolt. A magáé? Hogy jutok az ajtón be? Na, tolni, nyomni? Ajtó. Na, víz kéne. Vigyenek a vízistenhez. Értik? Vízisten! Igen, a vízistené, de valahogy ki kéne végre ezt nyitni! Üdítő italok. Bungee gyógyfőzetei. Hashajtó. Milyen messze van innen Kuvuki föld? Kuvuki föld? Kuvuki, igen. Kuvuki föld. És itt van közel? Közel. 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 Közel és nem távol. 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 Most itt van közel? Közel. Közel. Vagy inkább távol. Távol. Elnézést. Egy oroszlán is értelmesebb. Hercegem, íme Kuvuki föld. Ez gyönyörű. És mától a tiéd. Az egész. Kukkantsuk meg. Jebó! Hallja meg az egész Kuvuki nép, hogy a herceg végre hazatért!
talán legjobban szeret. Jaj. És a nénikéjét. Mami íze. Ő a másik mamád, aki Csonga király első asszonya volt. Lépváltor, sok éjjel átszenvedett, hiába, hogy fiú gyermek áldás éjjel. Lépváltor, mint az oroszlán, Van Bula Mimi, őt megharapta egyszer a krokodil. Tandi a legszebb. Ő épp most hordozza szíve alatt király út. Ő pedig Mugulu Mufune, aki egy szamár, mert alszik állandóan. A Tibita imádja a kis vízilót. Őt kétszer harapta meg a krokodil. Orion, nagyon szép. Királyom, Nikózi, üdvözöllek, atyám, hazajöttem. Nagy királyi atyám, engedd meg, hogy bemutassam Kókiföld eljövendő hercegét. Mákosz. Mondjad. Édesapád. Szasztok, bratyok. Nem látlak. Gyere még közelebb. Mi a helyzet? Légy bátor, mint az oroszlán, de jámbor, mint a dúká. Kanyakra orba vert. Se baj, hercegem, se baj. Álkóna, ez az alak nem az én fiam. Hogy? De az orra a tiéd. Na, ugye? Kizárt. Pedig a fogai erősek, egészségesek, mint a Kuki népé, látod? Fenét. És játssza a gvarra gvarrát, sajá! Igazán? Igen, egyenesen királyi gvarra gvarrában. Nikózi. Ez a nyápic sosem kergeti be az oroszlánt a barlangjába. Befogja. Behát. Végre, Klotyó. Klotyó. Ó, de jó. Húzolítok, csak bírjam ki. Kiadó. Na, Klotyó, papír nincs. Bácsi kitörölte Kittivel. Én amerikai vagyok. És ez, hát valami szar ügy. Amúgy ilyesmi gyakran előfordul ám Amerikában. De nem, reggel már ittam ilyet. Nem, hercegem, muszáj inni. Jep, mamánisz, ez finom, nagyon finom, igaz? Mm-hmm.
Tényleg fincsa. Kimura, Kisuka, jó, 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 jó! A csíben Kubuki földet otthon éljen! Vagy Kimura, Kisuka. Kibura, Kisoda. Igvara, gvara. Szilva, fa, vafa. Kibura, Kisoda. Igen! Lenyűgöző volt. Az. Szerinted én volnék a herceg? Hát, azt tudom, hogy a csontok céllal vezettek ide. Igaz. Jó, atyám! Azt a lány túlságosan szeret. Csendet kérek! Lássuk, hogy akit csontos hozott, és aki szerinte az én fiam. Hogy játssza a gvarra-gvarrát? Mutasd meg. Hajrá! Florence, menj oda hozzá. Nanku, jó van. Bocsáss meg nekem, Mákosz! Szegény király. Ez a féleszű nem lehet az én fiam! Sosem kergetné be az oroszlánt a barlangba. Az árnyékától is fél a csontjait, hazudtak! Atyám, sajnálom. A nap első sugarainál felmegyek a Dzsúká hegyre. Hogy? Sivár életemnek véget vetek, és átölelem a szellemeket. Megöltem a királyt. Csontagyú, figyelj, én a nevem nem Csontagyú, hanem Csontos. És nem maradhatsz itt tovább. Menj vissza és jázd az ostoba gvarra-gvarrádat. De te sosem fogsz nyerni. Menj! Indulj! Szégyeld magad, Csontos! Mindenhatóm, mit követtem el? Királyom. Jó, atyám. Bocsáss meg. Gyere be! Góri, ez tud valamit Vince Lee-ről. Rajta, mondd el Mr. Devlinnek! Rófa a Kubuki földről! Mi lesz a zek? Egy nyomvat macska, a büdös kis dög! Leölöm azt a disznót az esküvődre. Ölj le, apuka!
Ég veled, disznókomám! A disznóm! Mi történt itt, apuka? Nem vagyok az apukát! Tegnap este egy ideig boldognak éreztem magam. Mintha volna családom. Tudod, mi bánt a legjobban? Hogy cserben hagyom a srácokat. Jaj, Vince. Hú. Ez nagy baj, Florence. Siessünk, ma fúlán! Figyelj, öregem! Nézd, ez egyáltalán nem az volt, aminek látszott. Csak ki kellett szedni egy rákot a gatyámból. Az a diris vajákos... Semmi vész, semmi baj, Vince. Örülök, hogy megtaláltalak. Egy óra múlva már játszol. Nem estem ki? Egy nappal csúsztatták a versenyt. Bevetettem a befolyásomat, még odaérsz. És győzöl nekem. Oda fogok érni. Na és hogy van Fetsz? Remekül van. Te tartal, menj a helikopterhez, én váltok pár szót Lalettivel. Vince! Nincs semmi gáz, menni fog. Hey, itt vagyok! Ide! Az anyád. Hakuna Matata! Jövök Afrika! Jövök ezerrel! Tovább! Hakuna Matata! Ez itt a vatkan! No fene! Ne félj! Már is megyek segíteni! Várj meg, hány tömeg! Szedj le innen! Kapaszkodj, duci! Ügyes vagy! Két kézzel fog! Várj, már is megyek! Zek, légy szíves! Tartogatok neked valamit. Zek! Igen? Valaki lövöldöz a villámlóbottal! Eredj, nézd meg! Azt kapta, amit megérdemelt. És ha megnyered a górénak a 4 milkót, amit rád tett, te jössz. Na, lódulj! Hey! Szedd a lábad! Ne üsd a fejét, előköt! Neki kell megnyernie a versenyt! Szedd le rólam! Hé! Nehogy rám lőj, te agyalágyult! Én alád szoktok! Kis kömböc, kapaszkodj! Kapaszkodj! Mi ez? Mi az ábra? Hová? Hová?
pénz? Ahol víz? Hol bujkálsz, öcsi? Nem akartalak bántani? Vissza kell jönnöd? Kérlek szépen! 4 millióval fogadtam rád, hogy te nyered meg a mérkőzést! Vince! Vince! Na hát, nagyon-nagyon régen ez a szegény kis Dúka életét áldozta, hogy ne halljon meg édesapád. Itt sincs. Mégis én vagyok a herceg. Vince! Víz! Segítsen már valaki! Laleti! Ó! Oh. Á, ah, Florence, drágaságom! Hú, a dagad meg hová lett? Ahoe!
herceg szóljon a néphez. Öntse ki nekik a szívét. Királyom? Csendesedjetek el! Szólni kíván hozzátok Kuvuki föld hercege. Rajta, hercegem. Szólj a népedet. Kuvuki föld lakói. Ám a Kuvuki. Népem. Uta. Ma férfivá értem. Isz dirigi beoha. Amit nektek köszönhetek. Dankie. És királyunknak. Dankie rikózi csonga. Valamint segédemnek, aki a barátom. Csontosnak. Dankie csontos. Mina. Csak hogy tudd, fehér testvérem vagy. Ne lász, telegem áldá, mina. Sajnos kevés ilyen ember van a világon. Raskatina vacirilien, mavos. A légbotor, mint a rosszlány. Járom a tarcsanyufát. Köszönöm, Makosz. Nincs mit. Továbbá köszönöm a legszebb lánynak, akit ismerek. Dankie, musle, abavasi. Laleti. Laleti. Merszet öntött belém az oroszlánnal szemben. Kucuárili, hámbili lábú, íbi pázi migronto. Mint tudjátok, sohasem volt igazi családom. Raskatina szóló. De mától végre van. Vatta. Ihumi, Kuvuki. Ti vagytok. Kuvuki, Kuvuki. Ha az a végzetem, hogy a királyotok legyek, tisztelettel elfogadom. Enaz, teregej, Nikózi, Máz, Vátá! Csak hogy igazán, komolyan vissza kell mennem Napvárosba befejezni a Gvarragvarrát. Nem lehet, hercegem. De sajnos mennem kell, bocs. Csontos! Most utoljára. Jósolj csontból. Hogy biztosan tudjam, valóban ő-e a fiam? De jósoltam, atyám. Jósolt meg még egyszer. Persze. Puty. Valaki üzenni próbál. Talán az afrikai mentők. Hú-hú! A vatkan apuka! Nem érted, hogy fel kéne nem vagy menni. A vatkan... Bocs, apuka. Nem vagy a vejem, sőt, már nem is leszel! Mutasd meg nekem a leendő királyt Kuvuki földön! Jebó! Magasságos Gané. Fett? Ezt hol szerezted? És ki a fene maga? Én Kuvuki föld királya. És te ki a fene vagy? Már én sem tudom. Ajaj. De ezt hol szerezted? Anyámat halála előtt. Alberta. Ismeri az anyámat? Szentegek. Állítólag neki adta egy afrikai király. Ez a párja annak, amit anyádnak adtam oda. Egy éjjel, mikor a vérem nem nyugodott, és te megfogantattál a Napvárosában. Eha. Te vagy a fiam. Hájkóná. Most hülyéskedik? Az én fiam. Hogy csak hülyül, mi? Maga az öregem? Bátor, mint az oroszlán, de jámbor, mint a dúká! Rendésed! Rendésed! Úgy látszik, te vagy a kiválasztott fel. Na jó, mindjárt jövök, Kater. Nem hiszek a szememnek. Hakuna Matata! Hakuna Matata! Az én fiam! Víz, jól vagy? Jól, hát persze. Itt na, maga, na, tudom, az tudom, tagadra velik a képen náluk ez a köszönés. Egy orszalmúba fejeltem, beletrapáltam. Itt történt, fontosan itt az előgurultam le. A gacsámba. Merre jártál? Hogy nézel ki, merő szar vagy? Mit csináltál? Tök béna voltam, aztán jött az a fehér fickó. Hát, gondolkodtam, haver. Mindig te voltál az víz. Nálad volt a tehetség. Nyerő vagy. Én csak mögötted kullogtam. Figyusz, ha már Afrikában vagyunk, mondok valamit. Na, hol tárja ez a szerkó? Kérhetnék egy szívességet. De persze, bármit. Itt maradnál Afrikában,
mint a királya Kuvuki földnek. Ameddig csak a szem ellát. Jó napot, Mr. Kutatő. Jó, te zápoló, nem? Magassága, segíts! Hát igaz! Király láncsa! Haver, köszi! Komolyan! Vágosz! Mr. Csontos! Hercegem! Minden jót, barátom! Vigyázz magadra, Csontos! Most már győzelemre készen állsz, herceg! Ilyen! Sietek, haver, rohanok, bocs! És végre köszöntöm Önöket a 2 millió dolláros nagydíj második napján innen Napvárosból. Úgy néz ki, hogy Juice Herónak nem akadt ellenfele. Még nem hallottam, Bill, hogy elhalasztottak volna a golfversenyt, mert az egyik játékosnak nyoma veszett. Végül Weasley el sem jött. Ki esett a játékból? Biztos elment a kedve. Vagy elment az esze. Éljövök! Kubuki fát. Kimura Kisuka. Ikvarra-kvarra. Micsoda gyönyörű ütést láthattunk Vince Lee-től. 3 győzelemmel büszkélkedhet, mióta Juice Ferrot szó szerint lealázta fél éve a dél-afrikai napvárosban. Már csupán az a kérdés, hogy valóra tudja-e váltani nagy álmát, és győzelemmel zárja-e az idényt itt augusztában az amerikai bajnokságon. A 18. nyerőütéshez készülődve a verseny utolsó napján mindössze alig 6 méter választja el a győzelemtől. Mondd neki, hogy 2 labdával jobbra, és ne legyen túl rövid. Ja. 2 labdával jobbra, és ne legyen túl rövid. Világos. Csak annyit üzenek neki, hogy Nonku. Csontos azt üzeni neki, hogy Taiki a Tokio. Nontinku. Nonku. Csontos azt üzente, hogy Nonku. Köszi. Fogtam az adást, Nebo, hercegem. Nyerő vagy, Vince. A fene, maradj meg, kuss! Ej. Királyom! Fiat született! Fiam! Mutasd már! Látod, neked csináltam, atyám! Csontos! Igen!
a csontos! Öcsém van, szia Mia! Éljen soká, Kubuki föl! Magyar hangok. Csúlya Imre, Selmeci Roland, Gesztesi Károly, Forgács Gábor, Dögei Éva, Kristóf Tibor, Galbenisz Tomasz, Szatmári Attila, Simon Eszter, Makai Sándor, Németi Mari, Faragó András, Janovics Sándor, Szőlőskei Tímea, Garai Róbert, Baradlai Viktor, Imre István, Vízi György, Bokor Ildikó, Tóth Roland, Vég Ferenc, Sallai Tibor. Magyar szöveg Laj Gábor. Hangmérnök Kertész Csaba. Vágó Vünns Attila. Gyártásvezető Molnár Melinda. Rendezőasszisztens Horváth Lencsi. Szinkronrendező Földi Tamás. A szinkron az SPI International megbízásából az Aktív Kommunikációs Kft. Műtermében készült. Forgalmazza az SPI International. Must go down. What happened to the music, man? Okay, carry on rolling. I said my warning, you have failed to go down. I'm trying to get down! Jive. Go down. Fred, when I told you go down, you did not listen. Wait, my time, boy.